Üdvözlök mindenkit, F1 Matei is back. Itt is vagyunk Nigerből, a Dakar folytatásán. Ahogy nézem, egy egyszerűbb szakasz elé nézünk, aztán kiderül, hogy itt pattogós, meg mindenki szar. Na mindegy. Vágjunk is bele ugye a 36. helyről. Kezdünk. Időben jól állok. És ezt az izét itt nem tudom miért hozza bele. Remélem nem látjátok a kurzoromat itt. Ha jön, akkor fuck it. Szóval érdekesen kezdődik. Legalább kerítés van az oldalán. Na. Ha egy tál darált búzában mennék, komolyan mondom. Már megint egy autós. Mindig az autósokat jajjaj. Nem fog tetszeni a népnek. Nem, jó, szép. Jajjaj, már 2 másodpercre van a 35. Ugye teszünk róla, hogy ez ne így legyen. Azok ott mit csinálnak? Látom, ők is navigációs problémába akadtak. Hol vagyok? Megint. Ott az út. Mi történt a motor hangjával? Na, visszajött. Hát azért kösz ilyet berakni, már nem azért. És itt mi a warning? Megint ez ilyen fos. Ezért itt direkt szivatni akarnak engem. És így már visszaesünk 40 fölé. Kis szaros. 43, mondom én. Azért ilyet pofátlanság már komolyan mondom berakni. Na, jókor lagolsz be, és jókor esel el. Úgy látszik, ma ellenünk dolgozik, 43-at azért megtartottuk. Az eséssel együtt. Bár mondjuk de messze van az előttünk lévő. Jajjaj. Itt a szakasz vége. Előre nem fogunk lépni. De már csak 2 másodperc. Na, innen kell felhozni. Ez nem tűnik kanyargos pályának. Nyomnunk is neki. Three, two, one, go! Na tehát. Második szakasz Nigerből. A búzamező. Learatott búzamező. Na. Na. Megint egy ilyen hülye ugrató lesz, akkor egy kinyíró. És persze, hogy ilyen van. Miért is ne? Könyörgöm. A mániájuk az ilyen. Na, ez mi volt? ...41 közben. És is sehogy csináltam ezt ne tőlem kérdezzétek. Anyám! Fú. Nem csaptunk be. Direkt eláll a szekom, akkor hogy ne lássuk az utat. ...42, 1 kilométerrel a vége előtt.
Na már megint. I love it. Legalább most már tudjuk, hogy így egyenesen kell jönni. Lehet egykerekezni és nyomjam oda visszafelét. Az jó dolog. Ez nem tudom mit akar formázni, talán a portói pályának a felső szakaszát. Nagyon elvetemült megmozdulás volt. Na szóval. Vagy le a nap húzni, bele kéne húzni, mert utána ilyen zokni hangom lesz. 3, 2, 1, go! Kicsit más terepviszonyok között indulunk. A 45. hely, na. Hát. What fuck? Ne. Hát jól emlékszem, múltkor is itt álltunk. És jó 2 másodperces hátrány. Aha, kell 42, úgyhogy nem csináltunk semmit. Jaj. Mondta, hogy nem olyan lesz. Jó. Szénabogja az van. Na hát ez milyen szikla itt? Ó, na ez mi volt, azt ne tőlem kérdezzétek megint. Csak nem defektet kaptunk. Vagy csak neki mentünk egy szénabogjának, ami így lelassítja a motort. 39 továbbra is, és merre, oda, jó. Ne, de. I love it. Azzal nem is lenne baj, hogyha olyat raknának be, hogy... hogy ugratnál egyet, de akkor ne kelljen utána fölmennie, mert ezt imádja a játék ezt eljátszani, hogy akkor hátra esik a motor. Autónál még rosszabb szerintem súly miatt. Mert még hátra lehet pillenteni a súlyt, bár azt szerintem még rosszabb lenne. Főleg, hogyha 600 kilós a motorosunk. 2, 1, go! Nem milyen malom ez itt. Öt dimenzió az már kicsit durva lenne azért. Majd jövőre gyerekem. Itt még egy autóst. Ez buggy? Nem, ez autó. Valami olyasmi lesz. 39. És egy másodperc a 38-tól. Több navigációs problémával nem szeretnénk beleesni. De szerintem nem csak én. Ne, gondoltam, köszi! Hát... Miért kell emelkednie még utána is? Akkor a hülyesége ez a játéknak. Ennek ellenére jövünk egy helyet föl. És vagy hibázott valaki, vagy nem tudom. Mert itt azért elég nehéz eltévedni. Ne. Hát mondjuk ilyenen igen. Szerencsére megúsztuk. 38 továbbra is megvan, de 2 másodpercnek van hátrányunk. Viszont mögöttünk elég messze vannak. Ó, ez jó volt. Ne. Ó, fasz, jó. Bocsánat. Káromkodni nem akartam, megint malom. Mi ez?
szélturbina, ilyen ókori szélturbina. Megérkeztünk 38. helyen, dumánészek szeretek, jó van. Aha, 2 másodperc. Mögöttük pedig 3-ra Römi Tartarin. Aha. Save game of course. És Nigerbe... Jajjaj. Jajjaj. Nem is az első szakasszal van a probléma, hanem inkább a második, harmadik, negyedikkel. Atya úr Isten. Atya úr Isten. Valami vulkán? Ez azt írja, hogy ez valami vulkán lesz, szóval fölfele ráadásul? Atya Isten. Mindegy gyerekek. Ajjaj. Ezzel fogjuk folytatni. Most nem fogom ezt levinni. Majd megint nézni fogok a következő videó indításánál, de addig is köszönöm mindenkinek a nézettséget. További szép napot, sziasztok!